Sziasztok! Éppen itt nyaralok Máltán a barátaimmal, ez a 4. alkalmam itt ezen a szigeten, és szeretném nektek megmutatni az 5 kedvenc helyemet. Mérnöki csodák Máltán, a helytakarékos tartály kint, de legalább nézheted magadba tükörbe közbe. Popeye Village. Kezdjük is az egyik legjobbal, a Popeye faluval. Az 1980-as Popeye filmet, az élőszereplős Popeye filmet, amiben Robin Williams játszotta Popeye-t, itt forgatták Máltán, és a díszleteket meghagyták, és látogatható, lehet strandolni, be lehet menni az épületekbe. Én ezt nagyon bátran ajánlom mindenkinek. És milyen jól tették, hogy meghagyták. Nagyon hangulatos az egész díszletfalu. Természetesen lehet itt enni, inni, strandolni, van mindenféle vízijáték. Bananabóton húzathatod magad, vagy bérelhetsz jetskit. A Popeye filmnek megfelelően beöltözött személyzet folyamatosan biztosítja, hogy ne unatkozzanak a vendégek. Kisebb előadásokat, jeleneteket játszanak el, amiben igyekeznek mindenkit bevonni. Tök kevesebb sikerrel. Paradise Bay. Máltának rengeteg gyönyörű strandja van, mindenféleképpen rá akartam rakni egyet az én listámra is, és ez az én személyes kedvencem, a Paradise Bay, mindenkinek ajánlom, hogy látogassa meg ezt a strandot. A sziget északi csücskén rejtőzik ez a gyönyörű, sziklás öböl. Mivel egy kicsit eldugottabb, a megközelítéshez le kell lépcsőzni a sziklák között, de higgyétek el, megéri. A helyen üzemel bár, étterem, és természetesen napágyat és napernyőt is lehet bérelni. Azért szeretem nagyon ezt a strandot, mert minden adott a kényelmes strandoláshoz, mégis azt érzed, hogy egy gyönyörű, természetes közegben fürdőzhetsz. Nyilván rengeteg gyönyörű és érdekes hely van itt Máltán, ha már jártatok itt, írjátok le kommentben, hogy nektek mi volt a kedvencetek. Marsaslok. Itt vagyunk Marsaslokban, Málta leghíresebb halászfalujában. Vasárnaponként itt mozdulni sem lehet, annyi ember van a halpiac miatt. Azonban ma nem vasárnap van, így halpiac sincs, viszont jobbnál jobb éttermek tele seafooddal és halakkal azok vannak. Szóval vacsorázzunk valamit. A kikötőben sétálva kézműves árusok, hálókat javítgató halászok és a máltai mindennapok nyugodt ritmusa fogad. A víz színén pedig ott ringatoznak a híres Ludzu hajók, az órukra festett Osiris szemmel, ami a legenda szerint megvédi a halászokat a tengeren. A parton található éttermekben konkrétan az aznap reggel kifogott friss halakat és egyéb tengeri herkentyűket szolgálják fel. Úgyhogy ha szeretitek az ilyesmit, ezt semmiképp ne hagyjátok ki. Blue Lagoon. A következő megállónk pedig a Kék Lagúna, azaz a Blue Lagoon. Azt hiszem, hogy ez egyik legismertebb hely Máltán. Különböző hajójáratokkal jöttek ide Cominóra. Ez egy másik sziget a Málta fő nagy szigete mellett. Többféle lehetőség van, mi például ma a naplementét jöttünk el megnézni. Most járok itt harmadszor, de ilyen opció még nem volt. Nagyon várom, kíváncsi vagyok, hogy fog innen kinézni. A körülbelül 1 órás hajóút már maga az élmény. Pláne amikor megálltunk, hogy a hajóról ugráljunk a tengerbe, ilyenkor azért könnyen újra gyerek lesz az ember. Aztán megérkeztünk Cominóra, és elénk tárult ez a gyönyörű türkiszkék öböl. Kötelező ananász koktél, egészségetekre! Nagyon jó döntés volt, hogy a naplementére időzítettük ezt az utat. Ilyenkor a hatalmas tömeg már elmegy, a fények brutál jól néznek ki a sziklákon meg a vízen, és az egésznek van egy teljesen más hangulata. Kicsit ugyan sietős volt, de szerencsére még az is belefért, hogy átúszunk a túloldalra. Visszafele a hajón már alakult a parti hangulat, indulhat az esti buli. Pácseville. És az utolsó helyszínünk nem lehet más, mint Pácseville, a máltai éjszakai élet központja. Emlékszem, amikor 2018-ban először jártam itt, olyan érzés volt, mint hogy egy filmbe csöppenne az ember. Azt nem ígérem, hogy én ma is reggelig fogok itt bulizni, de azt hiszem, ha valaki Máltán jár, ez kihagyhatatlan.
Az egész hely lényegében egyetlen pörgős utca, tele neonfénnyel, egymást érő klubokkal és sádbárokkal. Belépőt szinte sehol nem kérnek, és az italok is egész jó áron vannak. Napközben ez egy szellemváros, de éjszaka brutális a pörgés. Mindenki az utcán vonul, pohárral a kézben megy a helyek közötti ingázás, és konkrétan egyetlen hatalmas szabadtéri bulivá változik az egész környék. Ha az éjszakai élet esetleg nem is vonz, akkor is ajánlom, hogy gyertek ide, és nézzétek meg a saját szemetekkel is. Ez volt az én 5 kedvenc helyem Máltán, de biztos vagyok benne, hogy ti ezt még ki tudnátok egészíteni. Írjátok meg kommentben, és ha tetszett a videó, iratkozzatok fel. Sziasztok!